Csomagtartóvásár és bolhapiac az elmúlt évben is több alkalommal volt visszatérő látványosság Dunaújvárosban. Rendszerint az Újtelepi iskolában, két alkalommal pedig a Békeváros részben, illetve a Városháza mögött vendégeskedve. Koletti Éva és Papné Grabant Ilona szervező párosa, majd később Kronászt Margittal kiegészülve, azzal a céllal hívta életre, hogy az újrahasznosítás és az értékmegőrzés jegyében legyen egy vásár azoknak a portékáknak, amelyek egyébként a kukában landolnának. Az akcióra nagy igény mutatkozott, és mutatkozik a továbbiakban is. Hát ha az elmúlt pont egy évet nézzük, akkor az mozgalmas volt, mondhatjuk, hogy mozgalmas. Márciusban kezdtük el újra téli szünetelés után, és kétszer is kirándultunk, egyszer a Békeváros részbe, az nagyon jól sikerült, utána pedig a Városháza épülete mögötti parkolóba voltunk. Azt mondhatnám, hogy az is jó volt, csak talán nem volt egy elég időnk reklámozni. A bolhapiac szervezésében, lebonyolításában több szervezet és magánszemély is segítette a szervezők munkáját. Koletti Éva nekik is köszönetet mondott. Szeretnénk köszönetet mondani néhány embernek. Elsősorban Tóth Kálmán képviselő úrnak, aki elindított minket, mögöttünk volt már az elejétől kezdve, mindig is támogatott minket. Ezen kívül a polgárőreinknek, akik szintén ott vannak, segítenek irányítani a forgalmat, de ha extra kérésünk van, reggeli segítségként abból sem hátrálnak ki, nagyon bátran belevágnak mindenbe. A Városvédők Újtelepért csoportnak is köszönetet mondanánk, mert időnként takarítanak, és érdekes módon elég sokszor olyankor van, amikor mi következünk, és ez nekünk nagyon jó, mert nekünk igazából nincsenek szerszámaink, mi csak szervezni tudunk. A forgatag jövője szempontjából nagyon fontos, hogy az egyre nagyobb népszerűségre és ezzel együtt a növekvő árus és látogatószámra való tekintettel találjanak majd egy megfelelő, vélhetően az eddigieknél nagyobb helyet a folytatásra. Ameddig tudják, persze szervezik majd a vásárokat az Újtelepi iskolában. Azt gondolom, hogy bármikor bármit szervezünk, mindig merülnek fel problémák. Azért vagyunk, hogy ezeket a problémákat megoldjuk, megbeszéljük, és azt gondolom, hogy ezen azért sikeresen túl is vagyunk, és ezeket megoldottuk. Viszont tapasztalatot mindenképpen ebből le kell szűrnünk, több oknál fogva. Egyrészt, mert az épületnek a funkciója változni fog, tehát nyilván nekünk gondolni kell erre, hogy hosszú távon tudjuk-e ott majd tovább folytatni, mert hogy hosszú távon szeretnénk ezt a dolgot meghonosítani Dunaújvárosba. A fejlődés ellenére a csomagtartóvásár a jövőben is azokat az értékeket tartja szem előtt, amelyeket az induláskor megfogalmaztak. Értékmentés és újrahasznosítás. A használt portékák iránti kereslet a gazdasági helyzet miatt is egyre indokoltabbá válik. Az elsődleges célunk, amikor a vásárhoz hozzákezdtünk, illetve az Éva, mint ötletgazda ezt kigondolta, akkor a célunk az újrahasznosítás volt. Ami azt gondolom, hogy nagyon-nagyon jól meg is gyökerezett ebben a témában, de azért a rejtett gondolatunk és vágyunk az mindig is valójában az értékmentés felé irányult, és ez az értékmentés azt gondolom, hogy egy hagyományőrzésé is kezd alakulni most már. A forgatag életében január-február tájéken lesz majd egy szünet, ám márciustól a tervek szerint a megszokott formában az eddigi lelkesedéssel folytatódik tovább a szervezés.